Rádi Tibornak hívnak, és a hétvégenként egy Lancia Delta HF Integráléval szoktam róni az utakat. Az embernek az agyába beleégnek formák, alakzatok, és szerintem mindenkinél megvan egy olyan pillanat, amikor valamilyen autó megtetszik neki. Nekem ez a 89-90-es évben volt a Lanciával, amikor sorra nyerte a rali világbajnokságokat, és akkor láttam azt, hogy ez egy olyan autó, amivel szívesen mennék, mert ugye a reklámban mutatták, hogy ez egy családi autó, 5 ember férnek, csomagok elférnek benne, és ugyanakkor meg bármilyen körülmények között tudsz vele menni, bármilyen úton. Ugye azután, hogy az ember szeretne egy ilyet, nyilván olvasol a rengeteget, és hallja azt, hogy ezek mennyire nem jó autók, mennyire nem megbízható autók. Közben éli az életét, telnek az évek, családot alapít, majd jön az a pillanat, amikor megint előkerül az a téma, hogy de kellene valami hobbiautó, és akkor jött velem szembe ez a fekete Delta. Ez itt volt Magyarországon, hosszú évek óta magyar tulajdonosai voltak, akik nem használták az autót valamilyen oknál fogva. Itt nem messze tőlünk, Tinnyén, egy mély garázsban porosodott szegény autó, és amikor gondolkodtam azon, hogy ezt meg kellene venni, akkor meg is kérdeztem olyan barátokat, akik úgy gondoltam, hogy segítenek a döntésben, belevágjak, ne vágjak, legyen, mindig van az, aki majd lebeszél egy jó barát róla. Az egyik barátom az csak annyit mondott, hogy ő erről nem tud lebeszélni, és lenyomta a telefont. A másik barátom, aki meg azért vittem el magammal, hogy ő majd el fogja mondani, hogy miért is rossz döntés ez, ő pedig a próbaút során a hátsülésen teliszájjal vigyorogva ült és élvezte az autózást, és akkor innentől kezdve tudtam, hogy akkor ez így eldőlt. Amikor elhoztuk az autót, akkor egy olyan autó állt a tréleren, amiről mondhatjuk, hogy semmit nem tudtunk. Nem tudtuk azt, hogy hol lehet hozzá bármit is beszerezni. Az idők alatt kiderült, hogy amiket így mondtak ezekről az autókról, hogy mennyire megbízhatatlanok, az azért az annyira nem igaz. Ami elromlott az autón, ami tönkrement az autón, az javarészt a nem megfelelő javítás, a nem megfelelő szaktudás miatti problémáknak volt az eredménye, de összességében szépen lassan kialakult az bennem, hogy ebben azért meg lehet bízni. Az első időszakban folyamatosan néztem egyik szememmel a üzemanyag szintmérőt, a másikkal az olajnyomást, a harmadikkal a vízhőfokot, és az utat kevesebbet, majd egyre jobban kezdtem arra rájönni, hogy ezekben a műszerekben meg lehet bízni, magában az autóban meg lehet bízni. Nehéz megmondani azt, hogy miért is szeretem ezt az autót, vagy mi benne a legjobb. Valahol nyilván az, hogy azért ez egy történelemnek egy darabkája, amit napi szinten lehet vezetni. Jó benne az tényleg, hogy olyan élvezetesen lehet közlekedni, amit azért manapság nagyon kevés autó tud előadni. Nyilván, ha az ember valahova elmegy, akkor azért az emberek odafordulnak és nézik, hogy ilyenből még futnak az utakon, mert azért valljuk be, nagyon keveset lehet
látni ezekből az autókból az úton. Ha azon gondolkodok, hogy merre tovább, akkor azt mondanám, hogy talán ez a 3, ami most van, ez elég. De azért nagyon sok idő elmegy velük, ezeket újraépíteni, ezeket az autókat, rengeteg idő és energia. Próbálod azokat az alkatrészeket, amiket már nem lehet beszerezni, saját magad legyártani, legyártatni. Ez is egy olyan irány, ami érdekes lehet. Olyan alkatrészeket gyártani, amik nem elérhetőek már a piacon, bár egyre jobban pörög a veterán autós üzlet, tehát egyre jobban lehet ilyeneket szerezni. Nem gondolkodtam még el, hogy mi az, élvezni ezeket az autókat. Talán az a legfontosabb, hogy minél többet menni velük, minél több élményt ezekkel az autókkal átélni, és hát mondjuk a fiamat belevonni ebbe a dologba. Hamarosan jogosítványa lesz, 1 év múlva lesz jogosítványa, és talán 1 év múlva lehet, hogy pont valamelyikbe fog majd ő tanulni, vezetni. Szerintem az eléggé komoly történet lenne. 6 éves volt, mikor az első Deltát megvettem. Emlékszem, hogy jött már akkor segíteni, és élvezettel szedte ki a csavarokat az autóból. Sokszor fut bele az ember olyanba, hogy egy-egy egyszerű alkatrész is nem elérhető. Ezekben az esetekben az ember elkezd azon gondolkodni, hogy oké, de hogyan lehet legyártani ezeket az alkatrészeket. Például az első toronycsapágyak, azokat kénytelenek voltunk mi saját magunk gumit kiszedni belőle, és új gumit vele sütni, és azzal új csapágyakat rögzíteni az autóhoz. Valaki most akar belefogni egy ilyennek a felújításába, az biztos, hogy fel kell kösse a bajuszt. Mindenképpen érdemes olyan kapcsolatokat kiépíteni, ahonnan az alkatrészeket be tudja szerezni. Rengeteg idő kell, hogy legyen az embernek, és türelem ahhoz, hogy ezt úgy tudja összerakni, bármi más autónál is talán ez érvényes, hogy ebből egy jó jármű legyen, de én úgy gondolom, hogy nem nehezebb egy ilyen autót újraéleszteni poraiból, mint bármilyen más típust.